Sziasztok! Sok szeretettel üdvözlök mindenkit sorozatunk következő részében, ahol egy extrém helyszínen, extrém módon fogok horgászni, remélhetőleg extra nagy halakra. Aki ismer valamelyest, az tudja, hogy ezek a kicsi vizek jellemzően nem az én világom. Én vadvizekre szeretek járni, dunai horgásznak vallom magam, és hogyha állóvízre kell mennem, akkor leginkább a Balatont választom. De kecskeméti vagyok, és Kecskeméten vagyunk most, a kecskeméti Hohó-tavon, ahol megvallom őszintén 44 évem alatt sohasem horgáztam. Pedig a víz mérete ellenére érdekes módon idősebb, mint én. Az 50-es években kotorták egyébként mai formájára az akkori Zöldségkutató Intézet az itt tartalékolt állott vízből öntözte a kutatott növények parcelláit. Aztán a rendszerváltással horgászkezekbe került, a Hohó Horgász Egyesület lett a névadója végül is, majd lassan 20 éve Valkai László magántulajdonában van, aki egyébként állami jeggyel lehetővé teszi a horgászatot a tavon bárki számára. Öreg vízről beszélünk tehát öreg halakkal, melyek közül én kifejezetten a nagyobbakat szeretném ma megszólítani, ezért terv szerint nem használok etetőanyagot, legalábbis kezdéskor, csak pelleteket, különböző méreteket 2-től egészen 8 millig. Ezeket beáztatom, nagyon durva, aromás, olajos masszát gyártok belőle, és ezzel kezdem el az etetést pontyra és nagyméretű tokhalra. A Maros Method Boxnak kell egy 30-40 perc, mire szépen felszívja magát, de a kemény halibut pelleteknek kevesebb is elég, hogy az olaj rájuk tapadjon. Én megkezdem az etetést kupakkal, egy kicsit rövidebbre, mint a 13 méteres bothossz. Na gyertek, topok! A mai pecatipjét egyébként nem helyiektől, nem kecskemétiektől kaptam, hanem olyan versenyzőktől, akik jó messziről ide járnak a nagy halak reményében. Mind rakós, mind féderbottal zajlanak itt olyan versenyek, ahol nem ritkák a 10 fölötti példányok. 10 kg feletti halat foghatunk ponyból, tokból, amúrból, van kínálat bőven. Ennek megfelelően a felszerelésem se piskóta. A Power Carp 13 méteres botot használom, minitoldó nélkül, így körülbelül 12,5 méter. Szerencsére nem kell a kezemben tartanom, nem egy könnyű jószág, ezt el kell mondani róla, de baromi erős. És erre az erőre most szükség lehet. A főzsinorom csak a felirat szerint 24-es, ha valójában szerintem 27-28-as átmérőjű lehet körülbelül. Ilyennel régen fenekeztünk a világ végére. Most ez a főzsinor 21-es előkével és 8-as vagy akár 6-os méretű horgokkal horgászom. Az egy szem pelletet valahogy nem bírom a szájukba imádkozni, pedig vannak kapásaim, szerintem testkapások egyébként. Úgyhogy kicserélem 2-re, és közben meg is ragadom az alkalmat, hogy bemutassam a felszerelést. Botról már beszéltünk, fekete dajva hidrogumi van benne, ami majd megér egy pár mondatot később. A főzsinor, amint említettem, 24-es, az úszó 1,5 grammos belső szálvezetésű, szerintem ez fontos ilyen nagy strapánál. Egyébként Carp Pro, és egy egyszerű láncolmozás van, ahol az előke körülbelül egy 10 centit fekszik, így ahogy mutatom,
Egy 8-as söréttel indul a lánc, 7-es, 6-os, majd nagyjából egybe az olmok, körülbelül 40-50 centire a horogtól. A horog egyéb iránt egy 8-as méretű 2260B, 21-es előkén, de lehet, hogy lesz ez még nagyobb is a nap folyamán. Készítettem egy ilyen kis dupla csomagot, egy piros és egy barna halibut pelletből, talán a kontraszt még segít a látványban. Most ezt teszem föl így a horogra. A tokfélék hatalmas erővel bírnak, de ezt az erőt nem adják le, hanem tartalékolják ide a végére. És bár könnyen kihúztam a halat, érzem, hogy nagy, de nem sokat tudok vele itt part közelben még kezdeni. Úgyhogy szerencsére ez a film vágható, különben valószínűleg 2 órás epizód lenne. Na megvan, viszont a meló fele még hátra van. Ugyanis ezeknek a tokoknak sajátosságuk, hogy nehezen viselik ilyenkor a visszaengedést, úgyhogy én egy nedvesített ponybölcsőbe kiteszem a halat, majd előre viszem a halőrházhoz, ahol egy erre rendszeresített kádba kerül, ott regenerálódik, nem tudja felszívni az iszapot, ami adott esetben meg is ölhetné ilyenkor, és majd szépen elúszik, ha el akar. Na, futás! Sosem horgáztam még ennyire erős cuccal rakósboton, és nem hittem azt sem, hogy ezekben a powercard botokban ekkora tartalék van. Már násztam velük a Dunán, igen, nagy úszóval, 2-3 kilós halakra, és pontyból is fogtam már vele nagyot, de ez egy más világ most. A zsinorom kis ilyen 30-as, horgom akkora, mint egy süllőző. Ehhez ilyen bot dukál. Érdekes kérdés ilyenkor a gumiválasztás. Ha 2-3-4 kilós idézőjeles nagy halakra horgásznánk versenykörülmények között,
akkor sokkal erősebb gumit választanék. Piros vagy akár barna hidrót tennék a topsetekbe, visszavágnám őket még jobban, és húznám, mint a bolond. Ugyanis ott a vastag gumi segít a fárasztások gyors befejezésében. De itt nem erről van szó, ezek a halak, ezek nem foghatók ki gyorsan, újnyi vastag gumival sem, viszont finomabban, nyugodtabban viselkednek a fekete hidróval, ha van terük úszni. Úgyhogy az akasztás után rögtön kimegy 20 méter, sokkal nagyobb kört tudok leírni a hallal, és sokkal nagyobb esélyem van megfogni. Úgy néz ki, amióta dupla peletre váltottam a horgon, jobban megeszi, szereti a nagy falatot. És ezzel még nem is horgáztunk. Ez a hal jóval kisebb, mint az a 10 kg körüli, de legalább könnyen szágba terelhető. És akkor séta. Amint azt az elején láthattátok, az etetést körülbelül egy 50 centivel visszább szórtam ki. Nem pontosan, hanem egy olyan fél négyzetméternyi területre. Ott hömbölögnek ezek a nagy halak, és mögöttük horgászom, amennyire tudom, be is lendítem a cuccot ezzel a közepes zászlóval. Próbálom elkerülni azt a tumultust, ami rengeteg testkapást eredményez. Lehet, hogy így egy kicsit később merül majd el az úszóm, de nagyobb eséllyel tudom megfogni az érkező nagy halakat. Nagyon másképp viselkedik, mint az előző tokok. Jó lenne egy pontyot is fogni, de azért szkeptikus vagyok. Dupla halas pelettel. Tényleg nem tok lett. Tokok olyan lustán indulnak el, alig bírom felhúzni őket a fenékről, aztán nagy köröket irkálnak. Ez a hal, ez rohant. De legalább nekem nem kell sétálnom. Ezen a pontyon meglepődtem, ennyire halas cuccal, ott a tokhalak között. Nem ezt ígérte a házigazda, de nagyon örülök neki. Jó kis 4-es forma tőponty, és gyönyörűen akadt. Na, menj az utadra, potyó! A Maros Method Box 2 millis peletet tartalmaz, ez a kis keveréken pedig 6-os és 8-as kemény cuccból áll. Ez így együtt bekupakolva akár egy órán át is működhet odabent, hiszen a 2 millis gyorsan feloldódik, a 6-os, 8-as viszont bevárja a nagy halat. Nyugodtan hívhatjátok ezt a vizet libaúsztatónak, akkor is nagyon jó. Ekkora halakat fogni az otthonomtól pár kilométerre, és 40 év alatt nem jutottam el idáig, úgyhogy ez engem minősít.
Nagyon furcsa halak nekem, mint valami UFO. Na, gyere, beteszlek a helyedre. Kellemes dolog ez a kis őszi séta, de én már nem tokolok tovább, megpróbálok valami mást is fogni. Ehhez pedig kukoricát fogok használni, és ezt a speckó kis mini potot. Formájának és méretének köszönhetően van, ahol Kinder tojásnak hívják, én csak mini potnak. A lényege, hogy a horgászat és az etetés egyszerre zajlik vele, nem külön kupakolok, hanem csak ide teszek egy kis mennyiséget, meg is mutatom, hogy hogyan. Ha a terep nem akadós előttünk, érdemes előre felcsalizni a horgot, sokkal könnyebb utána megtölteni a kis edényt. Kb. 20-30 szem fér bele, de ez pont elég is ahhoz, hogy azt a pici helyet megetessük, hiszen közvetlen az úszó köré fognak potyogni a kukoricaszemek. Elfordulok legalább 4-5 méterrel balra a horgászat eredeti helyétől, hiszen azt a részt már ellepték a tokok, és próbálok egy kis távolságot tartani tőlük, és megtalálni a pontyféléket. Ennek a horgászatnak fontos összetevője a sűrű etetés, hiszen nagyon pici a mennyiség, és az a célunk, hogy ne is maradjon semmi a fenéken, amit a halak megtalálnak, rögtön egyék is meg, és ne alakuljon ki egy ilyen bázis, ami mondjuk a tokoknak kedvező lenne. Hoppá! Sokat segített, hogy elfordultam, és oldalra etettem ezt a kukoricát. Így a sok tokhal ott maradt a halas cuccon. Erre a pár szem pötyögtetett kukoricára pedig a nemesebb jószágok érkeztek. Egy szép tükrös. Remélem, jön még nagyobb. Na ezzel legalább nem kell sétálnom a halőrházig. Menjél, potyó! Ritka az ilyen forgatás, mikor ennyi jó halban van részünk. Az a baj, hogy a filmnek pedig van egy limitje, 20 pár percbe kell beleférni. Úgyhogy én nem folytatom a pontyozást, hanem engedelmetekkel megpróbálkozom egy nagyon extrém horgászattal, amit még én sem csináltam, de a helyiek szerint ez a legeredményesebb a nagy tokra. Na ezt nézzétek! Első lépésként a 8-as horgot lecserélem egy Böszmen nagy 6-osra. Aztán olyan csalit teszek, de olyat, amit még soha nem tűztem horogra. Csiribí, csiribá. Lazac. Ez legalább olyan perverzül néz ki, mint amilyen perverzül hangzik. Kockázott, bőrös lazac darabot tűzök erre a nagy horogra.
szépen a bőr lesz az, ami majd megtartja az egyébként nagyon puha narancsárga húst. Őrült szaga van, fantasztikus. Nem csodálom, hogy jön rátok. Valószínűleg szelektálja a pontyot, de még ez se biztos. És ez megy be oda a halas etetésre. Remélem cápafélék nem lakják a vizet. Rára volt szépen. Hát nem az apraja jött a lazackockára. Hihetetlen peca ez. Sokan gondolnák, hogy a rakósbot a kis halakra való, aztán pár éve már tudjuk, hogy a közepesekre is. Itt a bizonyíték, hogy egy megfizethető áru bottal, kellően durva cuccal nincs, gyakorlatilag nincs limit. 10-15 kilóig biztos nincs. Lazacot akartál ebédelni, komám? Jó. Ez beteg. Azt se tudom, hogy emeljem át. Megvan. Még a lazac is. Jó tart a bőre. Látjátok, nem csalás, nem ámítás. Ez bizony Magyarországon zajlik. Kecskeméten. Az otthonomtól pár kilométerre. Hihetetlen. Bőven 10 kg fölötti ez az öcskös is. A pontos súlyát nem tudom, de nagyon nem is érdekel. Ezt úgy hívják, hogy bazinagy. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok. Találkozunk hamarosan. Addig is szevasztok!